A Balaton gyöngyszeme Füred, és ugye a Balaton felvidék, tehát ennél jobb helyet nem is lehet találni versenyre. Ez lesz Magyarországon középtávú OB, ezért Magyarország triatlonosainak a kréme gyakorlatilag itt képviselteti magát. Megpróbálok a kerékpár folyamán olyan tempót diktálni, ami nekem még nagyjából kellemes, a többieknek már nehezebb. Ha ez nem sikerül, akkor futáson fog eldőlni ez az egész, és a győzelemre hajtok. Hát ugye címvédőként érkezik az ember egy versenyre, akkor az mindig egy plusz teher. Ismerve a trónkövetelőket, nem lesz egy könnyű címvédés. Elég meleg időjárást mondtak, de majd fokozatosan hűtjük magunkat, sokat iszunk közben, és reméljük, hogy jól fogunk teljesíteni a versenyt. Wide to the ceiling, I'm lying on my back in the center of a room. I've got a voice giving me a funny feeling. It's telling me the world's gonna end real soon. Held down by a fog on my way to the top, all clouded and the pressure won't rise. I'm on a mission to the sky with the stars in my eyes. If the weather won't come from my eyes, when I sing now, I ain't gonna spend my time wondering why I never made it. No, I've already made it. Yeah, I ain't gonna spend my days thinking about why I never made it. I never made it. I never made it. Elég meleg van, meg ez a szél is egy kicsit hátráltatni fog, de szerintem minden rendben lesz. Egy kör úszás, egy kör bringa, és akkor változó, hogy ki mennyit fut, 3-4 kört. Kiabálunk, ordítunk, mindent, amit lehet. Mindent megteszünk, érte, hogy menjen neki. Na, még nem voltunk Hawaiion, most megkaptuk itt Magyarországon. Megkaptuk a hullámokat, megkaptuk a szaharai hőséget. It's possible to change this world, revolutionize the boys and girls. It's possible to educate the next generation that will rule the world someday. So fly with me, there's our sky to see. I'm taking your mind with me into lucidity, flying in unity. Could be normality. What you perceive to be is your reality. Fly with me, there's a whole sky to see. I'm taking your mind with me. Ahogy előzetesen is gondoltam, egy nagyon kemény verseny volt, így a körülmények együtt, meg a táv az megtette hatását. Elégedett vagyok abszolút, tehát ugye előzetesen dobogóra vártam magamat. Elég kemény mezőny volt, és hát a körülmények azok még keményebbek voltak. Tetszett a verseny, nagyon jó a frissítés, jó a szervezés, jó a pálya. So I will appreciate the future of a day when the clouds open up and scream and I sing now. I ain't gonna spend my time wondering why I never made it. No, I've already made it.